És ez lesz az új munkahelyed. Nem rossz. Hey. Hallottad, hogy már jönnek Kakuzu új társa? Persze, hogy hallottam, te gyökér, én küldtem el érted betú. Ja, tényleg? Arra gondoltam, hogy meg kéne szivatni ezt az új fiút úgy, mint annak idején Dédarát. És ezt miért nem a társaddal Itachival beszéled meg? Itachi túl unalmas figura. Fogadjunk most is a szobájában gúzbak. Sasuke. Hiányzol. Hey Itachi, itt az újonc, vedd fel a ruhád és gyere! Már megint miért gubbaszt a szobájában? Tudod, Itachi mielőtt belépett az Akatsukiba, megölte majdnem az egész klánját. Csak hogy az öccse valamilyen módon meglógott előle, és azóta csak azért él, hogy végezhessen vele. Sasuke! Gyere, mesed bajod, Sasuke! Tehát a WC már tudod merre van. Ez pedig nem más, mint a szobád. Ez meg mi halálfasz volt, bazd meg! Ott fekszik. Konan itt van, Sasori itt van, Deidara itt van, és Itachi itt van. És merre császkálnak a többiek? Itachi? El van folyva a sminket. Tessék, kölcsönadom az én sminkkészletem. Kiszalál. Egy pillanat. Ja, bocsi, oké. Elnézést kérünk a késésért, pénzt, ők mind az új munkatársaid. Szóval te vagy ide, ugye? Üdvözöllek, a nevem Pénz. A vezére az egyetlen és utánozhatatlan Akatsukinak! Ennyit a bemutatkozásról. Készültünk egy kis meglepetéssel is neked. Tada! Torta! Robbantás! Deidara! Mi? De... Na de Deidara! De...
De... Most kinyírlak. Na, az akacogi tagok közti összetűzéseket nem tűröm. Ha Deidre akarsz támadni, előtte velem kell bunyóznod. Akkor téged is kinyírlak. Fény legyőzhetetlen. Na jó, meggyőztetek.